Szevasztok bátyják! Üdvözlök mindenkit az EA legújabb autóversenyzős játékában, a Need for Speed 7-ben! A játékot a Ghost Games fejlesztette, Windows, PlayStation 4 és Xbox One platformokon elérhető. A széria idén ünnepelte a 25. évfordulóját, az EA pedig meglepett minket egy új résszel, a Need for Speed 7-tel, ami november 8-ától elérhető. EA Access előfizetőnként lehetőségünk nyílik kipróbálni a játékot 10 órán keresztül, amire a rendszer minden belépéskor figyelmeztet, hogy mennyi ideig tudjuk még élvezni a próbaidőt. Ez idő alatt a teljes játékhoz hozzáférünk korlátok nélkül. A helyszín ezúttal Palm City, tetszhetős ez a Palm City, laknám, ahol nappal legális keretek között megrendezett versenyeken vehetünk részt, hogy értékes dollárokat szerezhessünk. Ez a rész emlékeztetni fog minket a 2007-ben megjelent Need for Speed Pro Street versenyeire. Éjszaka pedig az illegális versenyeké a terep, amit a rend éberőrei vasvarokkal igyekeznek visszaszorítani. There is no escape. Az éjszakai versenyeken hírnevet szerezhetünk magunknak, ennek függvénye, hogy milyen alkatrészeket tudunk beépíteni az autóinkba. A jobb alkatrészek megvásárlásához magasabb hírnév szükséges, így a nappal jól megkeresett pénzünket csak ebben az esetben tudjuk jól el is költeni. Illetve, ha kimaxoltuk az autónk motorjának teljesítményét, tudunk benne komplett motorblokkot is cserélni, amit tovább tudunk majd fejleszteni, hogy még ütősebb legyen a vasunk. Például a BMW E30 M3 esetében sor 4-ről V6-ra is tudunk fejleszteni. A teljesítmény upgrade-ek mellett lehetőségünk van felszerelni különböző eszközöket, mint például rendőrség ellen bevethető jelzavarót, a nitró visszatöltési idejét gyorsító eszközt, rendelkezésünkre áll továbbá javítókit is, amit menet közben aktiválva x%-ra növelhető autónk képsége. Az autók kellően jól ki vannak dolgozva, és ami pluszpont, hogy a kipufogóból kicsapó lángnyelvet tényleg lángként festenek és brutálisan jól néznek ki. Színezhetjük is őket, igen, az RGB mindenhová utat tör. Ami tovább fokozza az élvezeteket, hogy ehhez még az autók hangját is testre tudjuk szabni, amivel szép, az autóhoz illő, nekünk tetsző hangzást tudunk elérni, egészen az üveghangtól a mély és akár csattogó popcorn pattogós durrogásokig. Optikai tuningból is lesz lehetőségünk választani a már megszokott rendszerben, maradtak a neonok is a tuning részeként. Érződik az új Need for Speed játékon, hogy több részből próbáltak bevált elemeket átemelni, hogy egy valóban jó autós játékot tudjanak összehozni, és ez úgy gondolom sikerült is. A Paybackhez képest sokkal jobb lett. Hála Istennek elfelejtették azt a bugyuta kártyás teljesítménytuning rendszert, nincsenek mikrotranszakciók sem a játékban. Elmondható tehát, hogy a Heat sokat fejlődött a korábbi részhez képest. Helyet kaptak a választható karakterek is a játékban, akik kinézetét később testre is szabhatjuk a garázsunkban. Választhatunk nekik hajat, sapkát, pólót, nadrágot, cipőt, mindent, amire csak semmi szükségünk nem lesz, de legalább nem lesz könnyű értelmes darabot találni belőlük. Tökéletes Tommy Vercetti és Freddie Mercury szimulátor. A sztori első benyomása a Fast and Furious beütésű, kíváncsi leszek a későbbiekben mennyire hozza majd a hasonlást. A Frostbite Engine a szépségét igazán esős időben villantja meg. Baromi hangulatosak a sötétedő viharfelhők, aminek az árnyékát láthatjuk az aszfalton elhaladni. De, ha az eső elered, iszonyatosan jól néz ki benne, amit a kocsira esik, majd legördülnek róla az esőcsöppek. Az útfelületi repedései és a tükröződései is remekül néznek ki. Tényleg gyönyörű. Lehet, hogy az íések is tudják ezt, éppen ezért esik ennyit a játékban? Mindkét napszaknak megvannak a maga szépségei, a játék tényleg jól néz ki, illetve hangulatos a maga világa. A napszakok közt lehetőségünk van a térképen manuálisan is váltogatni, mivel még csak most jelent meg, nyilván vannak benne bugok, amiket én tapasztaltam, például a játék betöltődése után még másodperceket kellett várnom, amíg az elemek és textúrák megfelelően betöltődtek. De ilyen random textúra töltések az utcán is előfordulnak az orrunk előtt. Az utcai autók random spawnolhatnak előttünk. Néztem a játékban a madarakat, amik életet hoznak Palm City világába, de ha szemmel követjük őket, rövid időn belül el is tűnnek elég feltűnően. Az autók fényszórójában snake harc zajlik, ami kissé furán fest, de hát ez van. Pozitív és negatív is egyben, hogy a játék szinte minden elemét kidönthetjük vagy széttörhetjük. Sokkal kevesebb lesz ezáltal az olyan szituáció, mint a korábbi részekben, amikor telébe vertünk valamit olyan szinten, hogy nullára megálltunk és érhettük be újra az ellent, vagy épp restartolhattunk emiatt. Az élményből viszont visszavesz, mert egy hatalmas oszlop vagy egy irdatlan nagy fát
épp ugyanolyan könnyen ledarálunk az autókkal, mint egy facsemetét. Kíváncsi voltam, hogyan viselkednek nappal a rendőrök, amikor épp nem akarnak mindenáron levadászni minket, azért üldözni kezdtem az egyiket. Hamar rájöttem, hogy hát nem kellett volna. Az AI nagyon buta, a rendőr szabálytalankodik a legtöbbet, gyakorlatilag semmi beszél sebességkorlátot és minden piros lámpán áthajt, nem beszélve arra, hogy olyan kézifékes kanyarokat csapat és úgy ledarálja a tereptárgyakat, hogy csak pislogunk. Azt már nézzük is el nekik, hogy amúgy logikátlanul össze-vissza mennek, mint valami T-bolyút. Arra érdemes odafigyelni, hogy ha éjszaka túltoljuk és sokat szívódunk a rendőrökkel, komolyan meggyűlhet velük a bajunk, és nem tudjuk őket könnyen lerázni. Így ha nincs a közelben egy benzinkút, ahol javíthatjuk a verdát, hamar rossz véget vehet a fogócska és elkapnak minket, aminek hatására jókor a pénzünk és a reputációpontunk bánhatja a randalírozásunk. Ezek nem javíthatatlan dolgok, valószínűleg még a közeljövőben érkeznek hozzá patchek, kíváncsi leszek, miket fognak érinteni ezek a javítások. Ami véleményem szerint büntet olyan ronda volt, az a motorháztető nézett tükröződése. De ez a tükröződés viszont nagyon gagyi. Az valami borzalmas minőség. A játékban 4 kamera nézet között tudunk váltani, amiből 3 külső nézet, ebből az egyik egy ilyen action kamera, és egy a fent említett motorház nézet. Maga a játékmenet és az irányítás nagyon arcade, de egy rövid idő alatt megszokható és jól kezelhető. Miután hozzászoktunk, gyakorlatilag hard módban is könnyen boldogulunk vele, hogyha megfelelő szintű az autónk az adott versenyhez. Összességében maga a játék tényleg jó lett, a kisebb-nagyobb hibáival együttvéve. A sebességérzet nagyon átjön, a licenszelt autók jól ki vannak dolgozva, a hangot is jól megcsinálták a játékhoz, de úgy gondolom mindenképp érdemes várni vele legalább egy 40-50%-os akciót, addig pedig érdemes kihasználni az EA Access adta a 10 órányi lehetőséget, amiből kiderül, kinek mennyire tetszik a játék. Szevasztok bátyják! Verseny, benzigőz, csajok, csapassátok! There is no escape. Mivel már rögtön elkezdünk versenyezni. Most szólt a bátyja, aztán toljuk. Nagyon rajtunk van. Ajjajjaj. Ez recs. Úgy érzem, hogy bátyjáknak kinyílt a csicska a zsebébe. What are we doing here? Sending a message. Használd a Messenger! Ingyenes! Senkinek nem esik bántódásra. Just gonna walk to Ventura? Yup. You're on your own. Menjél haza magadnak, csaje! Itt van velem egy EA-ben fentes. Szeretném megkérdezni tőle, hány évvel ezelőtt készült kiemelkedő Need for Speed? Billions and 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 billions. Itt. Nem elegem lett.